Tehát akkor a mai ige hirdetés, vagy a mai tanításnak a címe az, hogy a bot története. Ugye hoztam itt egy szemléltetőt, ez egy ilyen folyami bot, van neki története is, 2 éve, 3 éve, amikor Ausztriában voltunk a rokonoknál, akkor Drávából, a Dráva szélén rengeteg ilyen bot található, és akkor Attit megkértük, hogy jaj, Attil, és megkértem, hogy nekem kellenek ezek a botok, és akkor mint a Málhár Szamár vitte nekem a botokat a Drávától, ez onnan akkor származik. És ugye botot mire szoktuk használni? Botot, ha nagyobb, hosszabb, akkor ugye sétabot, sétára szoktuk használni, hogyha megyünk túrázásra, akkor lehet a bot gyerekeknek játszásra, ugye elmegyünk sétálni a kisgyerekkel, akkor mindig botokat hoz. És akkor ezt tartsuk meg. Aztán fegyelmezésre, régen az iskolába, vagy otthon a gyereknek, de hát ezt régen, most már azért nem folyamodunk ilyesmihez, ugye. Aztán pásztorbot, ugye nagyon fontos a pásztornak, hogy legyen botja, és ezt jól tudja, ugye a bárányoknál szükséges a bot. Aztán van kígyóölő bot, így mondanám, ezzel kapcsolatban is egy nevetséges történetem. Mikor gyerek voltam, akkor volt egy család, akikkel Kerebián mindig ilyen kirándultunk anyuékkal, és ott volt kicsit idősebb fiúk, és ők látták a tévében, hogy kell kígyót fogni, hogy van ilyen bot, tudod, és akkor 2 elágazás, és akkor lefogod a kígyót, megfogod, és találtak egy olyan botot Kelebián, és azt mondták, hogy ők indulnak kígyót fogni. És akkor a szülők és az apukájuk mondták, hogy mutasd meg, hogy fogod a kígyót, hogy fogod le majd a kígyót, mutasd meg. És akkor leszúrta a fiú a földbe, és persze el is tört mindjárt. És akkor jót nevettek rajta a szülők, hogy ez nem igazán volt az a bot, amivel kígyót lehetett volna fogni. Aztán király kezébe, régi időben a király kezében a bot ugye autoritás, nem ilyen fából volt, az ugye arany, pálca, autoritást jelentett, az ő hatalmát jelentette. Az a bot, kinyújtott bot akár kegyelmet mutatott, vagy ítéletet, hogyha nem nyújtotta ki. Bibliában is egy pár történet van bottal kapcsolatban, és az egyiket felolvasnám. 4. Mózes könyvében olvasunk erről. Tudjátok szerintem a történetet, hallottatok róla. Ha nem is az egész történet, de a végkifejletét biztos hallottátok. 4. Mózes 17. részéből olvasnák, 1-től 9-ig. Ez pedig Áron botjáról van szó, mikor Áron botja kivirágzott. De nézzük, hogy hogyan is történt ez az egész. Azután így beszélt Mózeshez az Úr: mondd meg Eleázárnak, Áron főpap fiának, hogy szedje ki a szenes serpenyőket a tűzből, mert meg vannak szentelve, a bennük lévő szenet pedig szór céljel. Ezeknek a... Bocsánat, rosszul mondom. Igen, rosszul írtam fel. Igen. 16. részből, 16. vers. Azután így beszélt Mózeshez az Úr: szólj Izrael fiaihoz, és védj egy-egy vesszőt, nagy családjait minden fejedelmétől, összesen 12 vesszőt. Mindegyiknek a nevét írt föl a maga veszélyére. Áron nevét a Lévi veszélyre írt, mert mindegyik vessző egy-egy nagy család feje. Azután tedd le azokat a kijelentés sátrába a bizonyság elé, ahol kijelentem magam nektek. Annak a férfinak a vesszelye, akit kiválasztok, ki fog hajtani. Így csendesítem le Izrael fiainak az zúgolódását, akik zúgolódnak ellenetek. Elmondta ezt Mózes Izrael fiainak, és minden fejedelem átadott neki egy-egy vesszőt. Nagy családonként egy fejedelemre egy vessző jutott. Összesen 12 vessző. Áron veszélye is ott volt a vesszők között. Mózes letette a vesszőket az Úr színe elé, a bizonyság sátrában. Amikor másnap Mózes bement a bizonyság sátrába, látta, hogy a Lévi házából való Áron veszélye kihajtott, bimbót fakasztott, virágot növelt, és beérett rajta a mandula.
Ekkor Mózes kihozott minden vesszőt, és az Úr színe elől Izrael fiaihoz. Megnézték, és mindegyik elvitte maga vesszejét. Akkor ezt mondta Mózesnek az Úr, vidd vissza Áron vesszejét megőrzésre a bizonyság elé jelként. És így tovább. Tehát így történt. Ez a történet alapvetően ugye arról szólt, illetve azért lett itt megírva, és azért eredetileg úgy történt, hogy fellázadt a nép Mózes és Áron ellen, hogy miért csak titeket választott ki az Úr, mi az, hogy ti vagytok a vezetők, mi meg nem lehetünk vezetők. Hát van, hogy az emberek köz zúgolódás van, és nem megértés, és van, hogy nem fogadják el a vezetőt, és itt Isten ki akarta jelenteni, hogy igenis én hívtam el Mózest, én hívtam el Áront, én kenem föl erre a munkára. És véget akart vetni minden zúgolódásnak ilyen módon Isten, a lázadásnak, hogy én. És biztosra ment, tehát biztos egy olyan jelet akart adni, amely minden kétséget kizár, hogy ők a vezetők. Eredetileg ugye ez volt a történet. Na most én egy kicsit mást is kihozok belőle. Az Úr, most új időben élünk, új szövetségben élünk, az Úr mindenkit hív. Nem csak egy embert, hanem mindenkit hív, hogy őt kövessék, és azt mondja, hogy ami elfogadjuk Jézust, azt így az új szövetség, mi királyfiai vagyunk, hogy így mondjam, Isten papjai, választott nemzetség, királyi papság. Ezt írja az új szövetség. Tehát azt mondja, hogy bennünk él a Szent Szellem, hogyha elfogadjuk Jézust, az azt jelenti, hogy az ő templomai vagyunk, az ő papjait, az ő képviselői vagyunk ebben a világban. És mint ilyenek, nekünk is, akkor ezek szerint van egy botunk, amit odahozhatunk egybe. És az első dolog, amit kellett, hogy az ő botjaikat mindegy képviselte az ő életüket, az ő szolgálatukat, oda kellett tenni, rá kellett írni az ő nevüket, hogy biztos ne legyen összekeveredés, hogy melyik kié volt, és oda kellett tenni Isten színe elé. Tehát ott volt a Szent Sátor, úgy nevezett kijelentés sátor, ahol Mózes bemehetett, Áron bemehetett, a papok, a főpap, és ott megjelent Isten, és ott felhőben, és kijelentést adott neki. Kijelentette, hogy mit szeretne, kijelentette, hogy a parancsolatait, vagy bármit, vagy az adott kérdésekre választ. És ezért hívták kijelentés sátának. És Isten jelenlétében ott volt a Fridláda, ott volt ugye a szentek szentélye, és Isten jelenlétébe be kellett tenni ezeket a botokat. És igazából ez nagyon szépen jelképezi azt, hogy Isten nélkül csak egy száraz bot vagyok. Isten jelenlétében tudok kivirágozni. Isten jelenlétébe, ha bemegyek, és időt töltök vele, akkor tud az életem felvirágozni. Olyan módon, amit máshogy nem bírnak. És érdekes, hogy ez a száraz bot élő bottá alakult. És ilyen módon egy új kezdetet kapott. Érdekes, hogy mandula vessző volt, tehát mandula jött ki belőle. Miért lett mandula? Érdekes, hogy az a legelső fa, ami virágzik. Ugye itt nálunk úgy olvastam, hogy márciusban, februárban, márciusban, Izrael területén már januárban kezd virágozni. A legelső. Még kint fagyok, vagy hova nő, már kezd persze termés aztán attól függ, de már virágot tud hozni. Tehát a mandula az első fa, ami kivirágzik. És ilyen módon Isten ezáltal is kijelenti, hogy az első, akit elhívok, vagy az első, vagy a kiszáradt életből is visszafordítom az időt, és sok időt adok neked, hogy velem élj, hogy virágozz. Hogy visszafordítom a te idődet, és a legelső virágzó fává teszlek. És hogy ne figyelj arra, hogy már milyen elszáradt vagy, meg milyen régóta vagy elszáradva,
Isten bepótolja az időket. Isten visszafordítja az időt, és a legelső fává tesz, ami virágzik. És ilyen módon egy új esélyt kapott ez a fa, ugye? Igazából, hogyha képletesen nézzük, akkor egy új esélyt kapunk Isten jelenlétében, hogyha őtet keressük. Új célt kapunk, egy gyümölcsöt, meghozta a gyümölcsöt is. Tehát nem csak, hogy kivirágzott, nem csak, hogy ügyezett, kivirágzott, hanem gyümölcsöt is hozott, mandula kijött rajta. Tehát gyümölcsözővé tesz, új célokat ad Isten. Hogyha ő vele járok, új célokat ad. Új elhívást, élettel telivé tesz. És itt vagyunk az új év kezdetén, ugye kezdődik vagyunk január 4-e, és egy kezdetnél vagyunk, és úgy mondanám, hogy ugye vegyes érzelmekkel nézünk neki ennek az évnek, hogy vajon mit fog hozni ez az év. Várjuk is, de félünk is, de reménykedünk is, de tartunk is tőle, okulva az előző évből. Tehát ilyen vegyes, én is ilyen vegyes érzelmekkel megyek ennek az évnek, de tudom azt, hogy Isten mellettem lesz. És tudom azt, hogy Isten fog végigvezetni rajta, ugye, hogy a múlt évben is tette. Csak én jöjjek be az ő jelenlétében. És most egy érdekes kapcsolatot hoznék ide. Ugye tegnap ebédkor mondtam itt otthon, hogy a mai tisztelet, vagyis a mai igehirdetés arról lesz szó, hogy megpróbálom összekötni a botot. Mózes első része, első versét, hogy kezdetben teremté Isten, és az új évet. Hogy lesz ez összehűzve? Ez még számomra is érdekes kérdés. Minden esetre, ha már itt vagyunk az év elején, a kezdetben, ugye, nézzük meg, hogy kezdődik a Biblia. És ebből is nagyon érdekességeket vonhatunk le, érdekes dolgokat. Tehát a legelső vers, és most felolvasom magyarul, és aztán megnézzük a héber változatot, az eredetit. Ugye úgy szól, mindenki ismeri, kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. És most kérném a héber változatot, csak azért mutatom ki, mert egy betűt szeretnék kihozni belőle. Tehát a héberül az első, ott van, itt az összefüggő betűket nézzétek, ugye, és igen, tehát úgy hangzik, hogy Bereshit, bara, Elohim, et, hashamayim, ve et, haerec. Így hangzik héberül az első ige, ami ugye annyit jelent, hogy most felolvastam, hogy kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. Na most, ugye a Tóra tanulmányozók, akik már évezredek óta tanulmányozzák, a zsidó rabbi, a zsidó átadott emberek, akik tanulmányozzák az igét, elgondolkoztak azon, hogy ha oda nézel, ugye az első, van a boton, mindjárt mutatni fogom, az első betű, az ilyen kicsit, nem az a, nem tudom, látjátok. Igen, jó, köszönöm. Erre mutatok. Tehát ez csak számozásként van, hogy első ige. Ez az első betű. B betűnek mondanánk magyarul. A héber ABC-ben alef, bet. Tehát alef az első betű, ez nekünk az A betűnek felelne, meg bet, ez a bet betű, vagyis a B magyarul, azt mondanánk, ugye, és elgondolkoztak azon, hogy miért a B betűvel, miért a bet betűvel kezdődik az egész Szentírás. Miért a második betűvel kezdi? Az összes betű közül kezdhette volna az alef, az A betűvel, az első betűvel, de nem, Isten a B betű, és ezen elgondolkoztak, és ezen folyt ugye a vita, a diszkuszió, hogy vajon miért. És ennek is egy ilyen érdekes hátteret adtak, amire mindjárt kitérek. Na most az is érdekes,
hogy azt mondja, kezdetben teremti Isten az eget és a földet. Így kezdődik. Vajon ebből megtudjuk-e azt, hogy hogyan jött létre Isten? Ez erre nem ad választ. Tehát a Biblia belevág, és belevág a történet közepébe szinte, hogy Isten elkezdi teremteni az eget és a földet. De hogy Isten honnan jött? A létezését a Biblia nem magyarázza. Azt csak el kell fogadni. És valahogy úgy áll hozzá az ige, hogy ez magától érthetődő. Isten létezik, ez magától érthetődő. És ez nagyon érdekes, ha azt nézed, hogy az akkori, ókori világban a többi népek, akik Izrael népén, az egyiptomiak, meg aztán később a perzsák, meg később a Babilónia, meg stb., amilyen királyságok jöttek, meg az ókori népeknek a mitológiája, csak menjünk vissza, amiket tanultunk az iskolában, a görög mitológiát. Mindig vannak ezek a nagyon színes és mindenféle kiszínezett, hogy honnan jött az istenség, meg ez a félisten, melyiknek a gyereke, meg hogyan jött, meg mit csinált, meg milyen csúnyaságokat csináltak az istenek, meg honnan jött, meg honnan származik, meg, és tele van az a mitológia ilyen, hogy az istenekről beszél, hogy kifejezi, hogy honnan jöttek, meg hogy mit csináltak, és a Biblia az ő egyszerűségében pont az ellenkezőjét csinálja, nem magyarázkodik Istennel kapcsolatban, csak azt mondja, hogy Isten kezdetben elkezdi teremteni a földet. És magától érthetődő, ellentétben a másik ókori világi istenképekkel, hogy ez az Isten sokkal hatalmasabb, mint a többi Isten, ez az Isten, az igazi Isten, mert ennek nem kell magyarázkodni magát. Ez olyan, mint amikor elmész az orvoshoz. Én is voltam és találkoztam a sebésszel, ugye megbeszéltem, vagy az anesztéziológussal, ugye az operáció előtt. És akkor elmondja, hogy mit kell csinálni, milyen vér eredményeket, hogy hoz, ránéz, evaluálja, megnézi, fit vagy a műtétre. Tehát nem kezdesz kérdezősködni, hogy de vajon maga tényleg orvos? Hol végezte maga az egyetemet, és akkor milyen vizsgákat tett le, és honnan származik, vajon mindig is orvos volt, vagy hogy lett maga biztos orvos, megnézhetem a diplomáját? Tehát nem így mész az orvoshoz, hanem elfogadod, adott ténynek veszed, hogy ez egy orvos. És megbízol benne, hogy ez egy orvos, és tudja a dolgát, és aláfekszel a késének, és meg fog operálni, és megbízol benne. És valahogy így kell Istenhez is jönni. Nem fogjuk kérdezgetni, de hogy lettél te Isten, de mi voltál te azelőtt, de hogy? És ezt mondják a zsidó rabbik, ezt kezdték mondani, és ezzel fűzik össze, hogy azért kezdődik bettel, azért kezdődik B betűvel, és most átmehetsz a második szlájdra, itt csak mutatom a B betűt. Igen, ott látjátok alef, és a második a B bet. Igen. Azért kezdődik B betűvel a Biblia, mert előtte van egy csomó minden, ami nincs megírva. És azt jelképezi az A, vagy az alef. És ezt így el kell fogadni. És Istennél van az A betű. Istennél van az alef. Istennél van az előtte, ő az, aki tud mindent. Mi nem tudhatunk mindent. Isten nem lenne Isten, ha mi teljesen meg tudnánk ismerni, meg teljesen tudnánk, hogy honnan, meg mint, meg mi lesz. Nála van, elfedve vannak dolgok. Mi csak egyszerűen hittel, és már ez a B betű ennyit kijelent nekünk, hogy csak hittel álljunk hozzá, és csak fogadjuk el azt az előzőt, hogy fogadjuk el, hogy Isten honnan jön, és hogy ő mindig is volt. És ezáltal Isten, hogy nem magyarázkodik, tehát önmagát fölé helyezi, minden fölött áll, minden fölött áll, és minden ő általa van, és ő benne van. És pont ezért véget van ez a B, az a bet,
Ugye pont ezért, mert csak részlegesen ismerhető meg Isten, csak részben jelenti ki magát. És így az is igaz, és ezt mondják még, bocsánat, elfelejtettem ezt mondani, hogy nézzétek meg, igen, az alakját. Tehát ha az alakját nézed, ugye, ilyen az alakja. Na most tudjuk, hogy a héberek jobbról balra olvasnak, ugyanúgy, mint a rovásírás, ugye jobbról balra megy. Nekünk ezt, hogyha így néznénk, az alakját néznénk, akkor úgy gondolom, hogy az E betűnek felelne meg, az erre néz és nyitott. Ugye erre nyitott, ahogy megyünk. Nekik ez a bet, ugye így néz ki a betű, erre nyitott, és még ezt is azt mondják, hogy ezt is azt jelképezi, hogy erre fölül csukott, erre csukott, erre csukott, tehát mi csak innentől kezdve előre nézünk. És itt kezdődik a teremtés, és, vagyis fordítva, hogyha így nézzük, mert jobbról balra, és a teremtés tehát kezdődött, kezdetben teremtésten az eget és a földet, és ez előre mutat. Előre mutat, tehát hogy előre nézzünk, ne hátrafelé, előre nézzünk. És így tudnám összehozni, hogy az első vasárnap a januárban, ahol most vagyunk, hogy előre nézzünk. Még ez a betű is arra bátorít bennünket, és a kezdete az igének, hogy előre nézzünk. És azt nem jelenti, hogy nem kell hátra nézni, meg nem kell elgondolkozni a múlton, vagy földolgozni a múltat, persze, hogy kell, de nem a múltban kell élni, hanem előre kell nézni. És Isten azt mondja, hogy veled vagyok, csak menj előre, itt vagyok ebben az évben, és veled leszek. És Bibliában is van egy ige, ilyen hasonló ige, a Filippi beliekhez írt levél 3. részében. Filippi 3:13-14. Testvéreim, nem gondolom magamról, hogy már elértem, de egyet teszek. Ami mögöttem van, azt elfelejtve, ami pedig előttem van, annak nekifeszülve futok egyenest a cél felé, Isten mennyei elhívásának a Krisztus Jézusban adott jutalomért. Tehát ami mögöttem van, azt úgymond hátrahagyom, azt nem azt jelenti, hogy nem szabad arra emlékezni, nem szabad azt fontolgatni, hanem nem abban élek, hanem neki feszülök, előre nézek, és most futok előre. És az Úr új célokat akar adni, az Úr új álmokat akar adni, az Úr ki akar virágoztatni az ő jelenlétében. És egy másik nagyon érdekes, különben bizonyságként mondom, nagyon érdekes meglátás, amit a régi rabbik amit mondtak, hogy a Tóra, ugye, az nekik a törvénykönyv, a Mózes 5 könyve, ugye úgy kezdődik, hogy kezdetben, Beresit, ugye Beresit, így kezdődik. Azért, mert elmondtam, hogy miért, ugye B betű, mert előtte Istennél van az Alef, itt Istennél van az A betű. És ezt nagyon érdekes. Azt mondják, hogy amikor a messiás eljön, megtanít bennünket minden igazságra, és ő kijelenti nekünk az Alef. És nála lesz a teljes, a Tóra nehéz részeinek a magyarázata, és ki fogja nekünk jelenteni, hogy hogyan értelmezzük azt, amit most még nem tudunk értelmezni. És ez bennük van, ezt ha most elbeszélgetni a rabbikkal, mindegyik ezt mondaná. És ezért várják a messiást, ők még nem, sokan még nem tudják elfogadni, hogy Krisztus a messiás. És ezt mondják, hogy a messiás eljön, akkor ki fog jelenteni. Ki fogja nekünk jelenteni azt az Alef részt. De nézzük most az új szövetség mit mond Jézussal kapcsolatban. Ennek tudatában. Mert már Jézus idejében is ezt mondták. Ennek tudatában nézzük 1. János mit mond. Első János 5:20. De tudjuk, hogy eljött az Isten fia,
és értelmet adott nekünk, hogy megismerjük az igazat, az Istenet. Értelmet adott nekünk. És ezért vagyunk az igazban, Istenben, az ő fiában, Jézus Krisztusban. Ő az igaz Isten és az örök élet. És több ige is erről szól, hogy eljött Jézus, és kijelentette nekünk az Atyát. Eljött Jézus, és kijelentette nekünk az igazságot. Ezért van ez megírva az Új Szövetségben. Akik rájöttek, hogy Krisztus a messiás, megírták, ők zsidók voltak, akik írták az Új Szövetséget, mint zsidók. És ők erre rájöttek, hogy hát tényleg, és ő kijelentette nekünk. És a tanítványok mind ezt tudva, hogyha majd eljön a messiás, kijelenti nekünk a Tóra nehéz részeit, és amikor hallgatták Jézust, azt mondja, hogy szívük repesett. És azt mondták, hogy úgy magyarázod nekünk, emlékeztek? Úgy magyarázza az igét, mint eddig soha. Senki. Ott, akik hallgatták, ezt rájöttek, hogy hát ő a messiás, megérteti velünk a Tóra nehéz részeit. És nagyon érdekes, hogy most, akik megtérnek zsidók közül, akik Jézus hitre jutnak, akik rájönnek, hogy tényleg Jézus a messiás, az ígért zsidó messiás, aki a minden népnek a megmentője, amikor elkezdik tanulmányozni az Új Szövetséget, vagy elkezdik olvasni, sokan rájönnek, hogy hát teljesen megegyezik, és amiket ott megígértek, itt meg van írva. És a múltkor például hallgattam egy nőnek a bizonyságtételét, egy ortodox zsidó nőnek megtérését, aki inkognitóban nem akarta felfedni magát, mert félt a családjától, hogy kitagadják, stb., mert ez egy nagyon nagy a nyomás sokukon. Ő nem is olvaszta az új szövetséget. Évekig nem is volt neki, miután megtért. Ő úgy tért meg, hogy logikusan elkezdett gondolkozni, hogy mit mond az Ószövetség, tehát az zsidó Biblia, az Ószövetség, mit mond az Ószövetség a messiásról, hogy milyen kritériumoknak kell, hogy megfeleljen, és ennek is egy gondolkozott, és úgy logikusan rájött, hogy hát Jézus betölti mindezt a kritériumot. És anélkül, hogy életébe kinyitotta volna az Új Szövetséget, ahol Jézus meg van írva, és Jézus élete, ő elfogadta, hogy Jézus a messiás. Tehát Isten mindent és mindenkit hitre juthathat, bármi. Tehát az Ószövetség tanulmányozása által, vagy bárhogy. A múltkor hallgattam egy olyan bizonyságot, hogy valaki muzulmán volt. A Koránt tanulmányozta. Korán, muzulmán. Jézus istenségét nem ismerik el. Ugye csak azt mondják a muzulmánok, hogy Jézus egy nagy próféta volt. És a Korán tanulmányozása alatt megtért, mert rájött, hogy de Jézusról, amiket ír, ez csak is Istenre írhatja, csak is Isten félelme. És elment az imámhoz, ugye, a kérdéseit, azt kidobta, hogy ilyenről nem beszélünk, meg ezeket meg Isten káromló lették, kidobták. És aztán megtért, és megkeresztelkedett, mert azt mondja, és tehát Isten magát elrejti bárhol, és bárki, aki Istent keresi, megtalálhatja. Mert Isten magát kijelenti. És végül erre szeretnélek benneteket bátorítani, hogy a mi botjainkat, ami ugye életünket jelképezi, vigyük be Isten jelenlétébe. Én erre a botra nem az én nevemet írtam, hanem ide ráírtam egy betűt, ugye, innentől, hogy előre nézzek. És Isten ezt az évemet Isten jelenlétébe hozza. Keressem őt. Imádkozzak. Hallgassak dicsőítést. Emelkedjek az ő igényen, olvassam az ő igényét. Legyek az ő jelenlétében. Vegyem a fáradtságot, és jöjjek az ő jelenlétében. És akkor ő meg fogja fogni az én életemet, bármilyen kiszáradtnak tűnik, bármilyen álottnak, bármilyen élettelennek, bármilyen nem történik semminek, megfogja és életet ad bele. Megfogja az én életemet, és új célt ad, új látást ad, új elhívást, új álmot, újat. De a kulcs az, hogy menjek az ő jelenlétébe, és tegyem az én életemet oda az ő jelenlétébe.
Ez a kulcs. Tehát gyümölcsözést, ezt kívánok rátok, és akkor bemegyünk az ő jelenlétébe, és nála hagyom, ott van nála az alef, azok a kérdések, amire nem tudom a választ, azok a kérdésekre, amikre lehet, hogy itt az életben nem fogok választ kapni, majd egyszer esetleg a mennybe. Vannak azok az A betűs kérdések, az a B betű előtti rész, ami nála van. És egyszerűen hagyom, Uram, megbízok benned. Nem értek mindent, nem értem, hogy miért történt ez velem, nem értem, hogy miért kellett ezen átmennem, nem értek sok mindent, de a B betű, a bet azt mutatja, hogy előre nézek, és az én életemet hozzád hozom, és én előre akarok nézni, és veled akarom megfutni ezt, ami előttem áll, az életem előttem lévő részét, ezt az évet veled akarom megfutni, kezedbe akarom tenni, és egyszerűen te virágoztass ki engem. Te adj új célokat, te adj új elhívást, te adj új álmokat, és az én életem a te kezedben van. Legyen egy ilyen hozzáállásunk ehhez az évhez, ezt kívánom, és ez volt a bot története, amit hoztam ma nektek, és a kivirágzott bot története. Álljunk fel, és imádkozzunk. És köszönjük neked a te nagyságodat. Köszönjük a te jelenlétedet. Köszönjük, hogy itt lehetünk a te jelenlétedben. És ez a legjobb hely. És van, amit igen nem értünk. Vannak olyan dolgok, amit nem értünk, amit a múlt évben, vagy azelőtt történtek velünk, és egyszerűen nehéz feldolgozni, vagy nehéz megérteni, vagy voltak nehéz percek. De ezt egyszerűen csak átadjuk neked. És azt mondjuk, hogy nálad vannak ezek a kérdések. És azt tudjuk, amit tudunk, hogy mi most rád akarunk nézni. És mi a mi életünket a te jelenlétedbe akarjuk tenni, a te kezedbe akarjuk tenni. És lehet, hogy valamilyen módon, valamilyen életünk valamelyik területei szárazak, Uram, te oda adj életet. Vagy kiszáradtunk, vagy cél nélkülévé váltunk, vagy látás nélkülévé. Te oda adj életet, te oda adj kivirágzást. És Uram, adj örömöt. És adj, hogy élettel telivé legyünk. És így legyünk a mi környezetünk között, mint egy élettel teli bot, mint egy élettel teli, amiről csak is a te kezed munkája, és csak is a te jelenlétednek a munkája az, hogy mi bennünk élet lehet. És ezt az életet vigyünk a környezetünkbe, és ezt az élettel szolgáljunk a körülöttünk élőknek, Uram, hogy jó illatú virágok legyünk a te kezedbe, jó illatú áldozat a te kezedbe. És köszönjük ezt az évet neked, a te áldásodat kérem, bármi jön elénk, bármin keresztül megyünk, Uram, tudjuk azt, hogy te leszel mellettünk is. Te hű vagy hozzánk is, te fogsz bennünket, Uram. Fogd a mi kezünket, és te vigyél át ezen az életen. És Uram, a te kezedbe helyezzük a mi családjaink életét, gyerekek, unokák életét, Uram. Teljesen a te kezedbe legyenek ők. Jézus vérének oltalma legyen rajtunk és rajtuk, hogy egyszerűen ne érjen bennünket az ellenségnek a csapdái, vagy jelensd ki azokat, és egyszerűen a te áldásod kísérje minden hónapunkat, minden hetünket. Jézus nevében kérünk, hogy Jézus, amen.